László Attila, merre tart a nagyvilág? Félelem és végtelen mesék, változás és minden ember lázban ég. Mennyi kár és mennyi élet kell, hogy fel ad, az úton bátran menni kell. Bármi lesz, az élem mindig megy tovább. Emlékezz, hogy holnap újra nyílik virág. Mindig voltak, és lesznek csodák. Merre tart a nagy világ? Nem tudjuk biztosan. És meddig tart a félelem, amiben élünk oly sokan? Lehet vár rá csak furcsa nap. Lehet észre sem veszed. Te légy magad, és ne engedj, hogy megvezessenek. Meddig kell még elviselni, hogy bántják életünk? Meddig hagyjuk a nagyoknak, hogy játszanak velünk? Mikor vihar tombol, s egymagad, a széllel messze szállsz. Ne feledd, hogy valahol most is várnak rád. Várnak rád. Igazság és hamis kézfogás, látomás végül valóra vál. Reménység, nekünk ez maradt talán. És elmegyünk, ahol majd nem találnak rá. Bármi lesz, az élet mindig megy tovább. Emlékezz, hogy holnap újra nyílik virág. Mindig voltak, s lesznek csodák. Merre tart a nagy világ? Nem tudjuk biztosan. És meddig tart a félelem, amiben élünk oly sokan? Lehet várás, furcsa nap. Lehet észre sem veszed. Te légy magad, és ne engedd, hogy megvezessenek. Meddig kell még elviselni, hogy bántják életünk? Meddig hagyjuk a nagyoknak, hogy játszanak velünk? Mikor vihar tombol, s egymagad, a széllel messze szállsz. Ne feledd, hogy valahol most is várnak rád. Várnak rád. Thank you.
Kedves oktatók, szülők, és elsősorban végzős diákjaink és osztályfőnökeink. Ez az ünnep egy nagyon régi hagyományon alapul, amikor a diákok úgy gondolták, hogy tisztelettel iskolájuknak, tanárainknak egy szalagot tűznek a mellkasukra, ami hirdeti, hogy hol töltötték bimbózó ifjúságuk nagy részét. Hol váltott felnőtté? Nagyon fontos határon van ez. A gyermeki könnyedség, játék és felelősség határon van. Sajnos nagyon nehéz őket érni. A kitartásról és a tisztelet fontosságáról szeretnék néhány szót szólni. Itt állnak előttünk ezek a gyönyörű fiatal emberek, akik kitartottak azokban az időkben is, amiket előnyéknek sosem kellett átélni. Tanultak akkor is, amikor nem álltak szemben oktatóikkal, akkor is, amikor furcsa és nem természetes körülmények között kellett szakmájukra felkészülni, amikor riasztó és nyomasztó dolgokat hallottak környezetünkből. Korunk hősei ők is, oktatóik is. Tudom, hogy változásaik eredményre vezetnek. Kiváló szakemberek lesznek, akik majd élnek azzal a tudással, amit kaptak, szereztek. Megbecsült embernek egy családot alapítani, tisztelik egymást, és el is várják ezt a tiszteletet. Most néhány szót a szülőkről szeretnék beszélni. Minden tiszteletet megérdemel az a szülő, aki irányította elég a gyermekét, és a sors csikorgó kerekei között is kitartással, szenvedéllyel, szeretettel támogatta a gyermekét. Ők is hősök. A brassai alma máterként ezekhez adta a kereteket. Igyekeztünk szeretettel, de időnként szigorral is támogatni bennünket. Ígérem, ez a jövőben is így lesz, és elindulhattok a jövő néha rögös, de sikerekben és boldogságban gazdagodja. Természetesen ez rajtatok is múlik. Hajrá légzősök, hajrá passai! Megkérem az osztályfőnököket, tűzzék fel a szavakat!
Thank you.
Thank you.
Yeah.
Mit érzünk, akkor mindent eltárolunk, megadjuk őket. Thank you.
Thank you.
schema minden rendben lesz. Remélem. Jósolom, hogy az esküvőt meg fogja zavarni a csinos vörös hajú női személy. Ez bolond, na mindegy, ha már itt vagy ügynek, legyünk többen. De jó feleség leszel. Itt vagyok, megjöttem, a dugóval. Hol van a műlegény is otthon? Nem tudom. Akkor menjen és keresse meg őket. Jó. Ti mit csináltok itt? Anyu, anyu, láttad ezt? Én nem megyek hozzá, nem lesz esküvő. Látod, megmondtam, milyenek bocsok. Én mondtam, hogy ezek kezdene menni. Tudod, tetted, fiam. Mondtam, hogy a gazdagabbhoz megy. Járunk mindent. Mégis hozzád jár a providentes? Te meg mennyi, nem? Jaj, most érdeljek le, így is nagy dráma cipő. Na, ragudj, drágám, több ilyen nem fog előfordulni. Az oldás tablóképen még mindig ott van az ágyamnál. Úgy döntsél, mindenki van fizetve. Csak azért bocsátok meg, mert ki van fizetve minden. Amúgy meg nem mennék hozzá semmi pénzért. Jobb, ha teszel a zsebedbe egy tarkátyát, mert ezzel orvos nem tesz össze. A mai napon azért gyűjtünk össze a megjelent vendégekkel együtt, hogy átérezzük önök örömét vagy bánatát. A felnőtté válás felsőnek döntését hozzák meg itt és most. Mielőtt elmondják a fogadalmukat, felteszem a kérdést. Lesz ez a bánat vagy nem? Lesz, esküvő a bánat már elszállt. Kérem, álljanak fel. Ja, már állnak. Jó, akkor fogadalom tétel következik. Varga Irén, kérem, mondja utánam. Ezennel megígérem. Ezennel megígérem. Hogy mostantól. Hogy mostantól. Koszos leszek. Koszos leszek. Az uramat megbecsülöm. Az uramat megbecsülöm. A pasikat elkerülöm. A pasikat elkerülöm. Anyámnál inkább ülök. Anyámnál inkább ülök. Otthon kaját nem főzök. Otthon kaját nem főzök. Uramat szeretgetem, cirógatom. Uramat szeretgetem, cirógatom. Bánatommal nem nyaggatom. Bánatommal nem nyaggatom. Fejfájásra nem panaszkodom. Fejfájásra nem panaszkodom. Ha csajozásra kapom. Ha csajozáson kapom. Sodrófával helyre rakom. Sodrófával helyre rakom. Laci, mondd utána. De te engem ne tegyél! Jaj, bocsi. Szívem már pedig két csíkot. Dikozani! László, kérem mondja utána. Ezennel az itt felsorakozott. Ezennel az itt felsorakozott. Nász nép előtt ígérem. Nász nép előtt ígérem. Hogy mostantól jó férj leszek. Hogy mostantól jó férj leszek. Kocsmában nem időzöm. Kocsmában nem időzöm. Asszonykámat megbecsülöm. Asszonykámat megbecsülöm. A csajokat elkerülöm. A csajokat elkerülöm. Esküszöm a kenyérre. Esküszöm a kenyérre. Annak belére. Annak belére. Nem iszom. Nem iszom. Nem nőzöm. Nem nőzöm. Minden este én főzök. Minden este én főzök. Esküszöm. Esküszöm. Hogy hű leszek. Hogy hű leszek. Ágyam fölébe keretezem. Ágyam fölébe keretezem. Ha az esküt be nem tartom. Ha az esküt be nem tartom. A
Anyósom, vágj a nyakon! Anyósom, vágj a nyakon! Felteszed tehát a kérdést, melyre kérem határozott igennel, vagy nem megválaszolni. Varga Júli, kijelenti, hogy az itt jelenlévő Lászlóval házasságot köt? Igen. László, megfontoltad-e, hogy a házasságot köt Rékével? Nem. Igen, mondott. Innentől férj és feleség vagytok. Thank you.
Van mindenki? Igen, mindenki itt van. Hogy lehet ez? Volt kedvetek iskolába jönni? Most egy marha egyszerű feladatot fogunk csinálni. Várjuk, nem lehet inkább szabad foglalkozás? Marha vicces vagy kisfiam. Érettségizett a helyettet esetleg? Ez nem rossz ötlet talán. Ne felesel vissza. Tűnj ki az órára, ez az óra igazolatlan. Kérem, akkor összeadnak. Nem tudom, nem tanultam meg. Jó, akkor én sem fogom tudni, hogy hozzá érettségizni. Good morning, everybody. Jó reggelt. Akkor előttünk házit. Gábor, utasd, hogy csináltál már. Elnézést találunk, nincsen házi. Na most kezdődik a nagy baj. Nagy B, nagy A, nagy B. Meg is van a nagy felelő. De már csak 5 perc van az órában. Nem érdekel. Felelő tüntető matek órán. Nagy B, nézzük házatokat a magolásért. Nem volt házat talán. Pedig én úgy emlékszem, hogy adtam feladattal a stúdiumban rá a feladatcsolóban. Rosszul emlékszik talán. Hát jó, van akkor, mennyit tudom. Jó napot kívánok! Jó napot kívánok, talán ő. Na, hol fejeztük be az anyagot? Ha jól emlékszem, akkor az ötödik vázlatban következik. Érthető volt, de aztán van-e valami kérdés? Nincs, legyen akkor egy felelő. Elnézést találom, de nincs itt az atlaszom. Ez 9-ben talán még elnézem, de 17-ben már elfogadhatatlan. Feltételezem, hogy a mára akkor tanult és tud minden. Kérem, jöjjön ide az első papa, egy darab lappal és egy darab tollal. Írja fel a címet, rám is a klasszat, totális diktatúra. Mivel nincs atlasz, a feltételezem, hogy a mára mindent itt fejből. Elnézést találom, de nem készültem. Akkor ez egy elégtelen. Thank you.
Szevasztok, fiúk! Mai nap igen komoly gépgyártás technológiai feladatot fogtok megoldani, mint ahogy már megszoktuk. Csak előtte megiszom a kávét. Hát ez így nem maradhat, nem fér bele. Oldjátok meg! Thank you.
minden órán itt van, minden házi feladat mindig kész, sőt, még a szorgalom is. Ugye így volt? Ugye? Gogi, mint a barátok! Ha-ho! Itt vagytok? Sziasztok! Senki. Írok a csoportba. Gyertek órára! Mindjárt jövök, tanárnő, csak befejezem a sminket, már csak a szemüles pirál hiányzik. Itt vagyok már, tanárnő, itt vagyok, csoportban voltam. Tina pedig üzeni, hogy késik, fodrásznában vagy körvösben, már nem is emlékszem, de jön mindjárt. Én is itt vagyok már, csak elaludtam, most ébredtem, de figyelek. Aha, elaludtál. Hát persze, kár, hogy ez már a 6. óra. Úgy látom, mindenki megérkezett, kezdjük is az órát. Bocsánat, tanárnő, csak ennyit szeretnék mondani, hogy nem sokára jön majd a futár, kiszaladok, átveszem a csomagot, és jövök is vissza. Pár perc, de tényleg. A futár, nyilván jön. Persze, mert csak vedd el a csomagodat, ez csak természetes. Megértő vagyok, megértő vagyok. Nehéz ez mindenkinek. Megértő vagyok. Visszajöttem, de nem hallok semmit, ti halljátok? Tanárja, tessék visszakapcsolni a mikrofon. Ja, tényleg. Bertina, olvasd meg kérlek a házi feladat megoldását. Bocsánat, tanárja, éppen mondás miatt sütök, azon lesz, hogyha barátom mondja a megoldás. Jó, hát persze. Bárhogy jó. Csilla, folytasd kérlek. Csilla! Csilla! Elnézést, tanárja, csak anyukám hangos képi. Fú, anya, menj már ki. Órán van, halkom van. Jó, most már tényleg folytassuk az órát. Kapcsoljátok le a kamerát. Ó. Szeretném kérni a tanárosokat. Nem hiszem, hogy valaki nem. Az ebédre is kell lennie. Kivásolom a kamerát. Hát, ha be kell kapcsolni a kamerát. Jaj, anya, menj már ki, órámba. Jaj, talán mindjárt mondom, csak kikapcsolom a porszívót. Hogy elszaladt az idő? Mennyi mindent tanultunk ma is, azért a kérhetem, a következő órára öltözzetek fel rendesen, de mielőtt kilépnétek, népsort olvasom, hogy lássam, van-e még valaki ébren az óra végén. Thank you.
Jáfor szívcsenge. Thank you.